Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a Pico Industrial Division Cargo Unit 5370-053-as pályaszámú Vectronjának H0 építésű nagyságú gyári digitális hangos modelljét mutatom be nektek röviden. Pico Vectronból már bőven volt bemutató a csatornán, ez a mostani mozdony sem különbözik a korábbiaktól túlságosan, így most a részletekben nagyon nem mennék bele. Egy festési és forma variánsról beszélhetünk. Ez a mozdony azért érdekes számomra mégis, mert a 2025. decemberi menetrendváltástól a PKP IC vette át a bátori Eurocity vonatok továbbítását, és ezt bérelt Vectronokkal oldja meg jelenleg. A vasúttársaság több társaságtól is bérel, köztük az Industrial Division nevű lengyel mozdonybérbeadással foglalkozó cégtől is, így a modellhez hasonló mozdony rendszeresen megfordul a 130-131-es számú Eurocity vonatok élén mostanában. A modell alapvetően szép festéssel és az adott pályaszámra jellemző részletekkel rendelkezik, nagy meglepetés nincs ezen a téren. A mozdony gyári digitális hangos, a Pico saját hangdekódere és az általuk készített hanganyag található rajta, hallgassuk most meg ezt.
Összességében a korábbi Pico hangokhoz képest ez a jobbak közé tartozik szerintem, de továbbra is küszködik az elődei némely hiányosságával. Az egyik ilyen dolog az általános hangosság. A hanganyag nagyon hangos a középtartományban, és érezhető, hogy a gyártó jelentős dinamika tartomány szűkítést is használt. Ettől a kis hangszórón is hangosabb a mozdony hangja, de cserébe az arányai teljesen eltolódtak, néha már-már zavaróan. A problémára, mármint hogy megfelelő legyen a mozdony hangja, egy nagyobb hangvödör és hangszóró kombináció lenne szerintem a megoldás, esetleg dupla hangszóró alkalmazása, mint ahogy a Rokó mozdonyok. A menethangnál egyébként kicsit hiányoltam még a sebességgel változó hangmagasságot, ilyen 30-40 km/h modellsebesség környékén szokott ez váltani, például a Digitools hanganyagába, és az ehhez kapcsolódó hangerő változást is. Emellett továbbra sem igazodik tökéletesen a lejátszott hang a mozdony mozgásához és üzemállapotaihoz, bár itt megjegyzem, hogy lényegesen jobb a helyzet ennél a hanganyagnál, mint például a Pico, Nohav vagy Szergej hangja esetében, de még szerintem bőven lenne mit finomítania ezen a téren a gyártónak. A mozdony felhasználhatóság terén elég univerzális, elsősorban 6. korszakos tehervonatok élére illik, de az említett bátori Eurocity továbbítását is rá lehet bízni, így ablakos vonatok élén is bevethető gépről beszélhetünk. Azon magánvasúti gépek közé tartozik ez a mozdony így, ami emiatt szélesebb körben is bevethető, nem korlátozódik csupán tehervonatok továbbítására a mozdony repertoárja. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!